McLaren, aki utolsó mohikánként mondjuk 30 a BL-ben, és megpróbálják ma ezt hát a pályára vinni. Magnusson szerzi meg a vezetést a Barszától, 3-mal nyert csupán az Aalborg, tehát úgy tűnik, hogy egy elég hosszú építkezési folyamat alapjai már. Nyilvánvaló, hogy ez a klub a játékos ügynökök egyik fő vadászterülete, mindig találni jó játékosok befolyásolja. A másik pedig, hogy ugye Smarasson hozták Krisztiánsson helyére. Ugye azért a csurgóval kapcsolatban több közös szál is elég. Alem Toszkics nevét említeni, Michael Damgård is elkezdi a mérkőzést. De annyi a körbeverés, de azért szépen lassan majd el kell kezdenie. Leginkább Pufáról, azzal pedig mert Matthias Musche átteszi a másik oldalra Petterssonnak, már is 4-2. Ennél sem elveszíteni szeptemberben, sem a Bajnokok Ligáját nem lehet. Úgy tűnik... Hát nem ugye egy 20 éve tartó folyamat. Jantz a korosztályban mind megválaszolandó kérdések. Bergendál már más korosztály, viszont fejbe lövi a kapust. A játékvezető nem ad 2 percet, hiszen nem látta azt, hogy eltalálta a Roxem külön a Zitzer fejlövést, azt nem nézhetik vissza. Zsabics szép játék volt, megint képapni. Krisztiánsson, illetve Magnusson volt, Krisztiánsson csak szeretne itt lenni, az nagy labda Muséhoz, 5-4 a Magdeburgnak. Ivánkovics, Jönkrecsics, teljesen üresen volt Zsabics, de még mindig üresen maradt, kifejezetten pofásan kézilabdázik a Celje. Jánc faltolt, de nem a szó szabály szerinti értelmében, ez pedig Kacsicsnik helyzete, 6-5-re a 20-as vereség Barcelonában. Abszolút a kötelező győzelem kategória ez a meccs. Portner, az bepattan róla. 40-es megoszlásnak Portner és Sergej Hernández között, mint volt tavaly Portner és Mike Jensen között. Bergen... Diadal mellett, és ráadásul a szezon végén még játszott is jó sokat. Jánc közben. Úgy döntöttek, már szükség, de ahogy nézem a védekezést, lehet, hogy hamar vissza fog kerülni a csap. Nagy gól. Magnusson. 9 hely van az 1-1-re. De a szélre Lagergren, Pettersson. Szép gól. 9-8. Fölé megy még hozzá csúnyán Krecsics lövése. Ez a két kiállítás most igencsak jót tett a Magdeburggal. Musche inkább beakasztja a karját, hogy hát ha adnak még egy 2 percet, 10-8. Kis lövőcs. Daniel Pettersson. Jánc je sada izvođač, ni on ne pogađa. Spio zabiti jer mu se lopta odbila. Kola igraju se sutra. Porto dočekuje Barcelonu. Evo pogotka, Ivanković je za dvoboje i Monte na lijevo krilo Kačičnik, ali griješe Celjani i odmah kontra i Saugstrup još jedan. Vidimo sa krila, eto pogotka. Lopta do ljevoga krila i malo vuče na Kavti. Koliko bolje djeluje napad i evo zabio je Celja, ali pogledajte Muše, odmah je poletio i stigao zabiti. Mora ići sada šut, brzo. Ostaje 7 razlike na poluvremenu. Malo spustiti faktor za ovih 7 razlike. Celje jednostavno ne može odgovoriti. Riješi, uzeo je to Smarasson. O'Sullivan i evo za Ponšeka. Ja ostajem ih vrlo nezgodnom gostovanju u Leipzigu. Tamo su, rekao bih, 2 poraza. Evo, ne samo po noku, već je tu dobio i po... Lako moguće da je to kraj za Žabića. Evo ga, da. Crveni karton. Nema Rakite. Malo blok, pa onda još malo više Nikola Portner koji će iskoristiti. Janc, Bergendal izlazi, Janc ga prolazi. Prijenos lopte na krilo i tu će ovaj puta biti precizan za sada. Superkup. U bliži.
Lijepo utrčavanje s krila Perića. Ušlo je. Vjerujemo, oni stariji ljubitelji rukometa pamte kao 6. sedmerac. Sve ih je realizirao Magnusson. Prvenstva gostuju kod ekipe Riko Ribnica. Perić s krila. I ovo je za... U lijepo hvatanje i da mislim da u samoj završnici i nema. Evo lijepog pogotka i krade. Peterson, Lagergren je već sam ovdje za crtu. A tu jednostavno se nije mogao uopće osloboditi Gregorić. Saugstrup, Klar, Lagergren i lopta na crtu. Pustili su majstera. Kada je u drugom poluvremenu se razbranio Nikola Portner, Ivanković promašuje. Celja nekog